A vagyonadó csapdójába került az országgyűlés által elfogadott vagyonadó törvény, az nagyon bonyolult lett, és a tévhittel ellentétben mindenki azt hiszi, hogy rá nem fog vonatkozni. Egyelőre a köztudatban az van, hogy a 30 millió alatti ingatlanra nem kell ingatlanadót fizetni. Minden ingatlanra kell ingatlanadót fizetni. A 30 milliós értékhatár csak egy feltétel, emellett még nagyon fontos arra is odafigyelni, hogy az illető oda be van-e jelentve, és életvitelszerűen ott lakik-e. Ugyanis előfordulhatnak olyan esetek, hogy az ingatlan csak 2 vagy 3 millió forintot ér, de az illető nincs oda bejelentve, akkor bizony adót kell utána fizetni. A számított érték, ami a törvény melléklete alapján számítható, az csak egy iránymutató érték, nem az az adó alapja, hanem a forgalmi érték. A számított érték csak arra való, hogy ha az meghaladja a 30 milliót, akkor bevallásra kötelezett az adóalany, tehát ne tudjon eltűnni egy nagyobb értékű ingatlannal, de a forgalmi érték az, ami után adózni kell. Éppen ezért mindenkinek nagyon oda kell arra figyelni, hogy az értékhatár kevés önmagában, azt is meg kell vizsgálni, hova van bejelentve, és azzal is tisztába kell lenni, hogy nem, ha valaki tulajdonos, de haszonélvezője van, haszonélvezeti jog van bejegyezve az ingatlanra, akkor az átveszi az adóalanyiságot. Tehát, ha valaki haszonélvezeti joggal van bejegyezve, akkor ő lesz az adófizetésre kötelezett, a tulajdonosokat mentesíti tulajdonképpen ez alól. Magyarországon én azt gondolom, hogy ha elfogad az országgyűlés egy törvényt, akkor ennek a törvénynek, az országgyűlésnek és a felelős hatóságoknak, a pénzügyminisztériumnak, az APEC-nak fel kell mérni a hatását, és segíteni kell az adózó állampolgároknak abban, hogy az adó tengerben, az adózásnak a dzsungelében el tudjanak igazodni. Sajnos Magyarországon ez nem így történik, ezért a civil szféra, egy adószakértő elkészített egy olyan honlapot, ahol bármelyik magyar adózó állampolgár kiszámíthatja azt, hogy neki mi módon kell majd az adóját jövő évben befizetnie. Ahhoz, hogy mindenki ki tudja számítani azt az adót, amit majd neki fizetni kell, ehhez készítettem egy kalkulátort. Ez a venus-software.hu weblapon érhető el, mindenki szabadon letöltheti, és ennek a szoftver használatával ki tudja számolni, hogy az ő esetében mennyi adót is kell fizetni. Én azt gondolom, hogy az APEC-nak is el kellene készíteni ezt a honlapot. Ennek a honlapnak az elkészítésére már van példa, hiszen az APEC több mint egy évvel ezelőtt a javaslatomra elkészített már egy olyan honlap részt, ahol bármelyik adózó állampolgár megtudhatja azt, hogy milyen adójogszabályok vonatkoznak rá. Az APEC-nak a pénzügyminisztérium megrendelésére el kéne készíteni egy olyan kalkulátort és olyan felvilágosító programot kellene indítani, hogy minden adózó állampolgár pontosan tudja, hogy rá ezen a területen milyen adózási kötelezettségek vonatkoznak.